A szúnyoghálók ott tarthatják a bogarakat, ahová valók. De néha beszakadnak, kimozdulhatnak a helyükről, és a háziállatok is megrongálhatják. Ezért van önnek is szüksége a Bazofra, erre a lenyűgöző önzáródó szúnyoghálóajtóra, ami könnyedén kinyílik, aztán mögöttünk magától be is záródik. A bogarak a helyükön maradnak, hiszen a 18 szupererős mágnes szorosan záródik. Lépjen közéjük, és a mágnesek maguktól újra visszapattannak, így a bogarak automatikusan kizáródnak, tehát ha tele van a keze, vagy valaki elfelejtette bezárni az ajtót, még mindig élvezheti a friss levegőt, úgyhogy a bogarakat távol tartja. Annyira egyszerű, csak tegye fel könnyedén azokra az ajtókra, ahol nincs szúnyogháló. Tökéletes, forgalmas tolóajtós otthonokba, és ideális lakókocsikhoz és kültéri étkezésekhez, hiszen ha tele a keze, a Bazof magától záródik be ön mögött. Vessen véget a szúnyoghálóknak és a házi állatok nyűszítésének, tartson egy kis szünetet az ajtók nyitása és zárása közt. Mit szeretne inkább hallani? Ezt? Vagy ezt? A Bazof saját magát zárja be minden alkalommal. A felhelyezésen nagyon egyszerű, nem kellenek eszközök, szögek vagy csavarhúzók. Egy pattintással felhelyezhető, és a bogarak már is kint ragadnak, mindegy hányszor megy ki rajta a szakács, a gyerekek vagy a kutya. A Bazoffal rengeteget spórolhat, hiszen ha az ajtót nyitva tudja hagyni, a légkondicionálót ki is kapcsolhatja, könnyedén tárolhatja a következő szezonig. De várjon, hiszen ez a gyönyörű, rövid dekoratív függöny is az öné, hogy feldíszítse a Bazof mágneses szúnyoghálót. Így van, az öné, ingyen! Tartsa távol ezen a nyáron a bogarakat, legyeket, szúnyogokat. Bazof, a lenyűgöző önzáródó szúnyogháló, ami könnyedén nyílik és záródik. Tartsa távol a bogarakat otthonától a hétvégén és a szabadságán is. Mindig! Bármelyik barátomnak, akinek a derékfájása előjön, azonnal mondom neki, Kozmodisk, föl kell venni, ki kell próbálni, használd, és nem fogod letenni. 1000 oka lehet annak, hogy miért fáj a hátunk. A kemény fizikai munka, az órákon át tartó áldogálás vagy ülés, a korunk és gerincünk rendellenességei, rossz testtartás, sérülések, terhesség, sőt a stressz is. Nem számít mi azok, a fájdalom megjelenik. Ekkor van önnek szüksége egy segítő kézre. Egy olyan megoldásra, ami nem hagyja cserben. Ez a Kozmodisk. Mohácsi László gépész szakoktató, munkája során sokat hajolgat és gyakran kell súlyos vasszerkezeteket emelgetnie. Immár 15 éves sportkutyázással is foglalkozik. A kutyakiképzés során komoly terhelésnek teszi ki ízületeit és derekát. Ebben nyújt neki nélkülözhetetlen segítséget a Kozmodisk. Körülbelül olyan 25 éves lehettem, amikor egy alkalommal megcsúsztam, kicsúszott a jobb lábam a latyakos időbe, és 2 napra rá nem bírtam fölkelni. Ekkor mindenféle izületi kezeléseket alkalmaztak, fizikoterápiás kezeléstől kezdve a mindenféle gyógyszeres kezelésig. Nagyon rövid távon voltak hatásosak. Egy kedves barátommal összetalálkozva kérdezte, hogy hogy vagyok, de elmondtam neki, hogy igen, fáj a derekam. Nagyon-nagyon nem bírok vele most már hetek óta. Azt mondja, miért nem veszel fel egy Kozmodisket? Mondom, én nem hiszek ebbe a hókusz-pókuszba. Kozmodisk ide, Kozmodisk oda. Próbáld ki, elhozom neked az enyémet. Fölvettem, 2 nap után egész nap rajtam volt. Bordázott formájának köszönhetően felhelyezéskor lokálisan fejti ki hatását, ellazítja az izmokat, serkenti a vérkeringést, és gyengéd masszázsal segít megszüntetni az izmokban felgyülemlett feszültséget. Végig tudom csinálni a napot, és ez a lényeg. Végig tudom csinálni aktív mozgással, aktív tevékenységgel, úgy a munkámban, mint a kutyákkal. Remekül lehet velük dolgozni, és igen, van benne valami, amit nem tudom, talán szétmasszírozza azokat a pontokat, amik a becsípődés miatt begörcsölnek. Nem tudom mit csinál, de nagyon jó. Olyan jó érzés, hogy nem kell gyógyszert szedni, nem vagyok ezzel függő, hogy legyen nálam. A Kozmodiskkel függő vagyok, mert az rajtam kell, hogy legyen, mert annélkül mozogni ma már nem is tudom, hogy tudnék-e hosszantartóan, úgy, hogy ne lenne egy és akkor meg kell állni. Most ilyen nincsen, mert még a rossz gyereket is utolérem. A Kozmodisk Classic biztonságos, hatékony és egyszerű megoldás a hátfájás csökkentésére. A Kozmodisk folyamatosan rajtam van, most is. Mutassam? Mindig rajtam van. László napi 16-18 órát viseli a Kozmodisket. Fontos számára, hogy mind a munkahelyén, mind a magánéletben meg tud jelenni benne anélkül, hogy bárki észrevenné, hiszen a Kozmodisk ruha alatt szinte láthatatlan. Nagyon nem látszik. Így néz ki a Kozmodisk. Ezt így aranyosan fölveszem.
Belebújok. Elől összecsatolom. Eligazítom, hogy kényelmes legyen. Majd fölveszem az inget. És szerintem semmi nem látszik belőle. Nem szokták észrevenni. A Cosmodisc Classic egy klinikailag tesztelt gyógyászati segédeszköz. A legjobb eredményeket akkor érheti el, ha közvetlenül a bőrén viseli a Cosmodisc-et. A legfontosabb pedig az, hogy a bordázott oldal mindig a teste felé nézzen. Az optimális hatás elérése érdekében kérjük, viselje a Cosmodisc-et naponta legalább 3 órán keresztül. A csomag tartalmaz egy hosszú részt a törzsre és egy rövid részt a derékszakaszra. Kap tőlünk egy pamuthordtáskát, melyben tárolhatja is a Cosmodisc-et, és egy programot a háttornáztatásához. Mindenkinek ajánlom, akinek fáj a dereka. Ha tojásokról van szó, a kemény tojás kemény munkát is jelent. Mindenütt ott a héj, összetörik a fehérje és egész éjjel hámozhatja. Ennek mostantól vége. Bemutatjuk az egészt, a gyors és egyszerű módszert,